Hát te meg mit csinálsz itt? Te már én várj! Csözölzünk! Viszlát család! Vagy csendet! Csendet, így nem tudok dolgozni! Elég volt! Csak egy kevés békéti Alvin, hopp, nincs rakteszes a lakásban. Ez okos éketéről szóval nem. És pont ezünknek hívtunk kapádat. Alvin! Túl könnyű győzelem. Most már az enyém mi ez az idő? Azonnal ad vissza? No hát, te zseni vagy? Az bizony. Nagyon ügyes. Szia, Roxanne! Nem játszom, de főként csúcsás az a fiú van a kanapén. Máma, nem akarok felvőni! A magyar változatot a Minimax megbízásából a Degep Studiót készítette. Produkciós vezető Viccejter Kitty.